Meg Tuborgot iszok. Szevasztok, sziasztok! Ezt a videót most csak azért indítottam el, hogy tisztázzuk a dolgokat innen a kertből. Itt vagyok a kertbe. Megnyitom ezt a Tuborgot. Ugye olyanokat mondtatok, hogy belettetek csapva, meg ilyenek, ez nem igaz. Álltam a szavam, kiutaztam. Egyébként itt vannak az oldalon a kommentek, hogy igaza volt, nem csapott be senkit, ott volt a kalapos ember, meg ilyesmi. Hogy 6 kilométert kellett gyalogolnom a boltig. El se tudtam kezdeni videóklipet forgatni, meg semmit, mert ugye a telefonom is összetört, tehát akkor miről beszélünk? Értitek? Tehát értitek, hogy telefon összetört, stb. Problémák voltak, de mutatom nektek itt a környéket, kicsit várjatok, hogy hol vagyok jelenleg, egy milyen helyen. Szóval srácok, van egy ilyen ház, ebben lakok most, ez a hely, ahol jelenleg vagyok, egy ilyen kültéri asztal, és itt vannak a cuccaim, kóla, kaja, minden játszik, úgyhogy semmilyen Miskolc. Hol van Miskolc? Most Máj Viktornak a csoportjából vagy, azt ezzel akarsz idegesíteni, hogy odaírod, hogy Miskolcon, vagy ezzel semmit se érsz el, haver. Is vagy, tesó, hogy vagy? Hát... én lekaparom magamról a bőrt. Ezt nem hiszem el, hát miért? Úgy nézek ki, mint hogy rosszul van, vagy mi? Amúgy meg mit lehet erre mondani? Jól vagyok, na. Úgyse vagyok jól, csak jól vagyok, na. Miért? Van 10 millió forintom? Nincs. Van izém? Kocsim, házam, h***áim vannak? Nincsenek. Akkor ki van jól? Senki nincs jól. A világon senki nincs jól, csak a milliárdosok vannak jól. Hát nekem ez magas. Nekem ez magas. Nem vagyok bolond, te köcsög, miért vagyok én bolond, a kurva anyádat? Ki a bolond? Miért? Miért vagyok bolond, te faszopó geci? Ki a bolond? Te vagy a bolond, te köcsög. Mi van veled? Négy darab arab testvérem lesz itt. 4 arab testvérem, senki más. Szombat dél és 1 óra között 4 arab testvérem lesz itt, senki más. Úgyhogy jöhettek nyugodtan. Ja, meg én, 5-en leszünk.